Haver, képbe vagy? Haver éppen, képbe vagy te éppen vizek. Te nem vettel itt ki, csinálnak téged a népen Citybe. Vagy beoltalak, nem veszed észre, itt csak bontanak, falakat oltanak, falakat rendszerbe. Nem vagyunk testvére, miket frecbe? Kiszabadultak a kutyák, meg rákuk, hogyha apuják. Kint vannak itt mesatufát, nem rúgunk, mint kapufát. Egyből rúglak ki pogba, haver középhelyen, mint a pogba. Verem én csatárba, mint a halad. Testvérem, te maradsz, testvérére te ratatata. Nyomatom, mint te sem adafaka. Testvérét gurulnak a kerekek, nem adok, mi van veled faka. Mi van papa, kireppelem a szemetek, ezértek tehetségvér van. Testvér nem érte benne szkárás, testvér ide nem elküvel tegla. No gyere testvér, ez a most wanted, not what free, mit van, need for speed. Testvérem nyomatom, testvérem mit van, a faszomot hirtelen hívott ki. Gyere velem, bekapcsoltam a nitrót, négy sorozatban, négy pszichopatja. Anyád a csapassa és nem hagyja abban, még takja. Boom, benakadt a flash, testvérem és leszakadt a ház. Mert várom testvérem, ezt a tabánya nem éppen degel. Testvérem mit volt? Testvére ez tornaja, kapcsolódj már a Bluetooth-ra, nigger. Tegyél egy beatet, nekem adjad ki testvér, a kurva szívem van mindegy gitáron végig marva. Mert melyik testvérem ezt csak végig hagyja. Testvér, hogy itten az épipparba, te nyomass-e valamit, miért ne hagyna? Testvérem, aztán lealázlak, le a csából, lehúzlak a rendszer. Nem vesz be, én a félveseimet adtam, testvér így nem ereszd le. Kemény az élet, meg kemény a gyász. Elhagyott engem testvérem, anyám. Apám azóta nem törők, ne velem testvérem, az életem megmutatom meg. Testvér az utca megadta nekem a törvényeket, magamtól tanultam meg. Testvér az öregeket, néztem, hogy kell, és csináltam a septeket, fel a trekkeket. Mit akarsz, nem, ezek tetvesek. Menjenek haza, nem is kedvesek. Mit akarnak, ezek itt kedvecek. Hatok nektek kutyak, csak kugatnak, szájkosár van már rajtuk. Mit akarnak, én csak az ajtón elállom, várom a reményt és szállunk. Testvér a síkokba, mentem bele úgy gyilkosba. Vagyok testvér, olyan gyors forma. Testvérem menne és karcolna a fűtől lassan. Testvér kapla, bele a tűzbe, testvér marla. Megráglak utána, nyellek utána, testvér kiszallak. Helye vannak, szaladhatsz, mert itt elkaptuk, mik van panel? Elkaptam és megcsinálok egyben 22 haver. Itt mennek élve szembe, szélbe mentünk benne a viharban. Sivatagban a szem, a testvér a szememet kimarja a füst, ami megkáros patkányok vagyunk, megrágunk. Itt ne felejtsd el, mi csak 80-nal szállunk. Ahogy mutassa a testvérem a tábla, én mégis első vagyok testvérem, nézd meg már a playlist. Mit?